Adi Endre, üzenetet főiskolámból. Június volt, s újunktunk, nincs tovább. Most gyertek szabadmelű örömök, s pusztuljatok bilincses iskolák. De elcsitult a jóket förgetek, s helyére ült a döbbenet némaság. Köröttük már az élet csörtetett. Ó, ifjú szent megjózanodás, komoly, nagy fény, hős férfiú szerep. Emléketek ma is milyen csodás. Hős harc az élet, és megélni szép. Hozzádzik tüzes szívkohók, ifjú vitézlők lengetek szívét. Ha élet zengi be az iskolát, az élet is derűs iskola lesz. És szent fényüket így folytatják tovább. Én iskolám, köszönöm most neked, hogy az eljött életcsaták között volt mindig hozzám végüzeneted. Tápláltad tovább bennem az erőt, szeretni az embert és küzdeni, s hűnálni meg Isten és ember előtt. Június van, s nagyon magam vagyok, és kísértenek élt életem árnyai, és az elbocsájtó iskolapadok. És én, véndiák, szívem fölemelem, és így üdvözlöm a mindig újakat. Föl, fiúk, csak semmi félelem. Bár zord a harc, megéri a világ, ha az ember az marad, ami volt. Nemes, küzdő, szabadlelkű diák. Nagy szeretettel köszöntjük kedves tanárainkat rendhagyó ünnepségünkön. Tekintsék meg diavetítésünket a 4 év során összegyűlt képekből. Már hosszú évek óta azt mondják nekem, olyan vagyok, mint egy kisgyerek. Belátom, így igaz, én nem lettem
8 évvel ezelőtt, amikor először jöttünk az évnyitóra, még nem gondoltam, hogy ilyen hamar elrepül ez a 8 év. Szinte látom magunkat bizonytalan elsősként, ahogy kíváncsian, de kicsit megszeppenben méregettük egymást. Éva néni és Ilcs néni féltő szeretettel vezettek be bennünket az írás, olvasás, számolás rejtelmeibe. Nekik köszönhetjük, hogy megtanultuk mindezt, és olyan biztos alapokat kaptunk, amelyre felsőben is építhettünk. Az 5. osztály újraváltozást jelentett számunkra. Új osztályfőnököt kaptunk Ildikó néni személyében, és minden tárgyhoz egy új tanárnéni és tanárbácsit. Szeretnék köszönetet mondani a társaim nevében a sok türelemért és segítő fáradozásért, amit értünk tettek. Nem csak a tanórákon, hanem az együtt átizgult versenyeken és a pályaválasztás időszakában. Egyengedték utunkat, neveltek és fegyelmeztek bennünket. Biztosan tudták, hogy minden szájrándítás és tiszteletlenség időben megváltozik. Arra kérem önöket, maradjanak meg emlékezetükben a szép órák, a közös kirándulások, ne a csíntevéseinkre emlékezzenek. Nem volt bennünk rosszán. Köszönjük ezt a 4 évet és kitartásokat. Nem csak a képzőművészetben, hanem a táncban is otthon vagyunk. Először Vikit és Műt láthatjuk, akik egy közös táncot adnak elő végül. Majd Kulcsit, aki végre 3 nagy közös táncát láthatjuk. Fogadják sok szeretettel Vikit, Műt és Kulcsit. America.
smells. Click, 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 click. Ain't nobody fresher than my motherfucking click. Click, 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 click. As I look around, they don't do it like my click. Click, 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 click. And all these bad bitches, man, they want the. They want the. Turn the bass up, we about to burn this place up. Turn the bass, turn the bass, turn the Turn the bass up, we about to burn this place up. Ellenfelek nem ellenségek. Bring the action. When you listen to club, get into the shit up. Get into the shit up. Get into the shit up. When we up in the club, all eyes on us. All eyes on us. All eyes on us. See the boys in the club, they watching us. They watching us. They watching us. Everybody in the club, all eyes on us. All eyes on us. All eyes on us. I wanna scream and shout and let it all out. And scream and shout and let it out. We saying oh, we are, we are, we are. We saying oh, we are, we are, we are. I wanna scream and shout and let it all out. And scream and shout and let it out. We saying oh, we are, we are, we are. Now, rockin' with Will I Am and bring the action. Szinte hihetetlen, hogy ma szólt utoljára a csengő szó nekünk. Hogy az új tanévet már egy másik épületben, más gyerekek közt az ismeretlenben kezdjük. Eddig talán bele sem gondoltunk, hogy ez mit jelent. Hiszen a gyermekkort a maga gondtalan boldogságával elhagytuk. Félig örömmel, félig bánattal teli szívvel állunk azok előtt, akik megtanítottak mindarra, amit most tudunk, és nem tudjuk, hogy fejezzük ki hálánkat mindazért, amit kaptunk tőlük. Csak annyit mondhatunk, köszönjük. Keszthelyi Mambó Gabriella az utolsó Szólyagán című versével búcsúzom. Ballagóként most elismerem,
Az ablaktörésben nem volt a kezem. Azaz csupán a tornacsukám, ami repülni vágyott a szendvicsem után. És ezennel most elvállalom, és az igazgatóit leülni már nem fogom, hogy az órákon nem véletlen volt, mikor a kakaó a padban kifolyt. És átadom most a vaskos kötetet, ami tartalmazza az összes az összes jó jegyet szerző puskahadat. Megírása higgyéken nem volt kis feladat. És most az utolsó szójogán, tisztelt tanári szék, kérem mentsék fel az emlő bűnös, de szomorú lelkét. Szeretnénk egy kis ajándékot adni tanárainknak, hogy ne felejtsenek el bennünket. Köszönöm.